Nem fényképezem. Videó. Kaptam egyet. Ilyen üzenetet kaptam Eriktől. Nagyon jó. Te is ezt szereted? Igen. És akkor elkezded mondjuk még egyszer, hogy nekem akarsz, akkor írod, hogy már odaírtam, látod? Már nem is kell, ez csak ide majd rákattintod, azt egyből beírja. El sem fogod már tévezni. Látod? Okés? Oké, akkor nekem az nem is kell beírni, mert ő... Nem, mert itt kiírja, nem jut eszedbe, hogy a betűvel kezdődik, akkor beszarta valamit. Hát ezt a fölírtam azért. Na, és hogyha akarsz fényképet küldeni, akkor már és akkor valahol van a fénykép, vagy valami, akkor így nem